Budapesten megérkeztünk Szerbiába. Egy jó unalmas alföldi út után. Szerintem nem is volt az a rész, mert én nem emlékszem már rá, hogy ez így unalmas lett volna, kiesett így utólag. És nem volt rossz. De hát ami vár ránk, az azért sokkal jobb lesz. Ja. Reggeli közben megterveztük az aznapi útvonalat. Eredetileg 2 napra terveztük a teljes szakaszt le Albániáig, hogy kényelmesebb legyen, tudjunk nézelődni is. És így be tudtuk tervezni a montenegrói hegyi szakaszokat is. Na menjünk! Of scarcity, unify, break this prison for your mind, unify, ego dies by suicide, unify, one is deep inside, unify, atomic light, reason to fight, Olyan, hogy ember jól lakok be. Nem a 640, 7 lakolót teszünk. Akkor még bevehetünk Skodárba. Ja. Ott a Loch Nessi szörny. Skodari kempingbe reggel még egyet lazultunk, ez a nap úgyis ilyen pihenősebb volt. Elég kevés utat terveztünk ide valami másfél órát. Borjult a Chainoiler. Esett is. Volt egy-két dolog, amit még el kellett intéznünk. Vettünk ki pénzt a CIB automatából, meg internetkártyát. Aztán nekivántunk az SH5-nek, és hát annyira tetszett a táj, hogy elnéztem egy kanyart. Úgyhogy a másfél órás útból lett vagy 4. Jaj, tényleg ez volt az, amikor össze-vissza mentünk, de az mondjuk megért, hogy elnézted. Itt megéri elnézni a kanyarokat, mert nem mentél le egy úton, és bementünk voltak másfele. És utána vissza is kellett menni. És az ment át a szivárványt. Igen, ez a rész például az eltévedés miatt. Azt a... Minden Pest az út vége egy kicsit itt fárasztóra sikeredett már. Elég rosszak az utak itt a környéken, be is sötétedett. De aztán szerencsénk volt, mert hogy átjöttünk a hídon, bejöttünk az első kempingbe, és kaptunk egy jó kis szobát, meg mindjárt meg tudtuk venni a kompjegyet is a tulajtól, úgyhogy nincs más dolgunk, mint motorra ülni és elérni a 9 órás kompot. Ami a tervek szerint olyan 2 óra alatt elvisz minket Fierzába. Wrap your fingers around the great escape. Drinking moonshine on the moon. It's got you feeling like
az egész. Ja, hát nem 2 óra, mint terveztük eredetileg. Itt a srácok küzdenek a motorral, úgyhogy reméljük, hogy végigérünk. Ja, francban, de kérdeztük, hogy mi van, azt mondták, hogy no problem. Ja, közben az összes komp megelőzött minket, megettük az összes kajákat, amit találtunk. Összefutottunk egy esküvős bandával, és később kiderült, hogy már előbb is láttuk őket. Ja, igen, csak észrevettük, hogy felvételeket csináltunk, úgyhogy mindjárt kellett az esküvőről is drónos felvételeket csinálni. Majd ezen beszéltünk valakiről telefonon, mert a csávó nem tudott tényleg semmi úgy más nyelven, csak fordította. albánul. Azt se tudott nagyon angolul, akivel telefonban beszéltünk. De utána meghívtak minket, hogy menjünk velük kávézni, vagy valamire, aztán Azt hittük, hogy az esküvőre találni a Jaj, azt hittük, hogy majd olyan tradicionális nagy albán lagziba csöppenünk. De hát nem így lett sajnos, úgyhogy... De legalább kaptunk egy kólát 3 óra munkáért. Szóval, mi legyen ma? Visszamegyünk oda, ahol az esküvő volt. Megnézzük, csinálunk felvételeket. És akkor ott szerintem már nem nagyon van más, valószínűleg csak ilyen turista utak indulnak. Ha visszamehetnénk, ahonnan jöttünk, Kis gyaloglás. nem kell erőltetni. Visszajövünk, ahonnan jöttünk, az SA22-n, de ott elmegy az SA23-ra az út, ami körbe megy, és akkor arra, ameddig kedvünk van, mehetünk. Eljutottunk ideig. Az SH22 volt a cél, vagy már az a cél. De ez is szép rész. Az SH22-ben ágazik le egy út, nem tudom mi a száma, de a Valvona Nemzeti Parkba ér. A 23? Nem. Ez SH, nem tudom mi a neve. SH22-nek kell kelni balra. Aha. És ez behoz egy ilyen zsákút, végül is neki megy ennek a nagy hegynek, amit van előttünk. És ez már az albán Alpok. Hát, szállást ezt nem terveztünk ide, nem is nagyon van leírás, meg Google Maps-en sincs rajta, de végül is itt minden családi háznál kempinget nyitottak, és hogyha nagyon rengeteg ilyen vendégház van, sikerült találni egy ilyen hotelt, aminek van étterme, meg elég kultúrás mosdója, meg minden, és ott lehet sátrazni is. Hát egyébként mindegyik kultúrált volt szerintem. Bármelyiket ki lehet választani. Ja, elég rendezettek itt a dolgok. Nekünk inkább most az volt a fontos, hogy legyen olyan, ahol van reggel is, meg ebéd, meg lehet kajálni, ne kelljen külön elmenni máshova. Árak is jó, egy kicsit följebb mentek, mióta 2 éve itt voltunk, így kajaügyileg, de még a szállás még mindig ilyen 5 euró körül van egy éjszakára. Volt, ahol szobát kaptunk ennyiért. Itt most a sátorhely ennyi. Megpróbálunk utána elmenni még az SH23 fele, ugye? Jól emlékszem. Azon még nem volt egyikünk, hogy ezt megnézzük. Itt se volt még. És akkor, ha minden igaz, akkor holnap meg megyünk vissza Spodár fele, az SH22-n végig megyünk. És akkor Megpróbáltuk innen menni a folyóba, de hogy mondjam, eléggé fáj. azt hittem, hogy hülyéskedik. A bokai zületeknek nagyon durva, egy ilyen 2-3 másodperces ilyen iszonyat fájdalom jön. Mondottuk, egy órát motorozunk. Ja, és utána a harmadik kanyar után megálltunk itt fürödni. Annyira jól nézett ki, hogy nem bírtuk tovább. Ami végül nem sikerült, de egyébként itt el vagyunk azóta.
Ja. Na menjünk tovább, mit szól? Ja, azt gondoltam, hogy elmegyünk az SA23-ra, úgyhogy csak elmegyünk az SA23-ra. Max sötétbe csináljuk. Akkor szeretnék a legjobban a teherozat. Megó! Gyerünk! Mentünk át egy hídon, és a srác éppen bele akart ugrani a vízbe. Megkérdeztük, hogy fölvehetjük-e, örült neki, aztán kimászott megnézni a felvételt. És hát jöttek a haverjai is, kisgyerekek. Nagyon tetszett nekik ugye a motor. Ott akartam őket hagyni, mert láttam, hogy már nagyon nyomulnak, és akkor ha nyitottam ki a táskát, meglátta a Pilotagexet a csávó, meg a Croissant, azon majdnem összevesztek. Inkább megkaptam, a bátyú meg a kesztyűmre volt rágerjedve. Na, ja, értem. Utána azt magyaráztam, hogy adjam neki. Mi a szarnak kell neki egy kesztyű? Mert menő volt, nézegettem a motort neki. A protektoros kesztyű. SA23 az így megérte azt, hogy ezt a rászánt 1 órát, amit a kempingből terveztünk, és lett belőle 4. Igen, nem 1 óra lett ez végül, de egyébként ez a rész is szép. Kb. Ez a 22 is ilyen, csak sokkal hosszabban, és így folyamatosan változik, meg van egy folyó, meg mint, de hasonló. Ja. Szép. Tök jó. Ilyen és magas hegyek vannak mindenfele, főleg ez a zöld, meg ilyen rozsdás sziklák vannak, és tök jók az utak. Kicsit keskeny ugyan, meg azért néha jönnek szembe, figyelni kell, De ők is elég jól figyelnek. ja, normálisan. Mindenki integet, kedvesek általában az ember. Nagy nyugalom van itt. Ja, állat. Meg tényleg tök jó az út. Tehén szarra kell figyelni, abban nagyon sok van. A reggel legszebb pillanatai. A pótkomáson az ember gyűjködi a hálózsáket a zsákba. Még 41 kilométer van ebből a Serpentinből. Az a király. Nagyon meleg van, főleg a Petinek. Már úgy izzadt, hogy összeizzadt a tökét is. Fogalmunk nincs, hol vagyunk. Valahol az SA22. Valahol az SA22. Ja. De hát ez itt így rohadt jó. Még 3,5 órát ír a GPS Skodali. Kaját nem kaptunk, de hát majd valahol talán lesz. Leölünk egy hegykecskét. Igen.
így 8-szorra körülbelül az összes bánt nyelvő. Gábor kell elfelejteni megnyomni a felvételgombot. Úgyhogy most nem maradhatok el a gyönyörű épületre, ami ki volt világítva, és villogott az egyik ablaka. Igen, és a Peti semmit nem tudott róla, de azért elmondta, hogy ez nagyon jó. Így van, és elmondtam itt a kulturális érdekességeket, hogy el-európaiasodtak. De most már sikerült kimondanom. De ez először is ilyen vegyes volt egyébként. Vegyes volt, de valahogy ilyen kultúrsok volt nekem, hogy a lovasszekér és akkor a halakat ott öntözik az utcán. De az most is megvan, csak szerencsétlenek este próbálkodni és nem dolgoznak. De nem, itt nincsen érted. Itt most csak ilyen szép butikok vannak. Olyan, mintha, Ez egy utca. olyan, mintha a Váci utcán sültál. Igen, ez az egy utca ilyen. Ezért mondták, hogy keveredik a nyugat meg a kelet. Igen, de ott azon a részen meg viszont most ki van ürülve. Hát igen, mert szerencsétlen alszik. Meséld el, hogy érzed magad ma reggelesen az Albán? Csodálatosan hajnalban ébresztettek 6-kor a madarak. Egy 800 g madár aludt a fejünk fölött egész 6-ig, és utána már mi sem. Ott voltunk a természet lágyölén. Igen, nagyon jó a természet lágyölén, csak ez olyan sok madár nem volt annyira jó. Kicsit elszámoltuk ezt szerintem, mert utaztunk egy ilyen 200 km-t a Szerpentinen. Aztán utána még bementünk Skodárba, és ahogy tudjak sörözni, én nem motorral mentem. Aztán szerintem éjfél után van, amikor volt az eldőlés, és hát ezt kicsit elszámoltuk. Biztosra vettem, hogy 8-ig csönd lesz, és azt is kiszámoltam pontosan, hogy árnyékban lesz a sátor. De nem volt. Úgyhogy most kell inni egy második kávét is. Ma az volt a terv, hogy elmegyünk tengerezni, de még így most nem sikerült túlrendülnünk ezen a adáson. Szóval még bármi lehet ebből. Menjél már! Jól leértünk. Hát figyelj, reggel megbeszéltük, hogy mindenre van esélyünk, de ma újra próbálkozunk. Ne felejtsd el meg kell a bukó. Kell a bukó, akkor azt hogy csináljuk már. Így kell az új bukós sisakot fejméletre szabni. Fontos tervezési munka előzte meg ezt a folyamatot. Úgy nagyjából egészével ott nyom neki. Aha, egész jónak tűnik. Javult. Menet közben meg kell nézni. Ezek a reggeli fények ilyenkor mindig bogák rajta. Egyek át, kék, és a jó kék, mély kék. Nehogy úgy járjunk, mint tegnap, annyira megtisztultam, hogy már nem volt ihletésem. Nem, most nem jöhetsz be. Ja tényleg, ez a büntetés, el akarják jutni a tengerre. Szóval a szabály az, hogy bemehetünk, de nem élvezhetjük. Te nem élvezed, én ha bemegyek, én élvezem. És te nem élvezheted, mert te utána azt mondod, hogy neked már jó volt, azt nem kell már. Nem élvezhetem, igen, és Néha azt kell mondani, hogy jaj, de rossz, ez csak azért kell, hogy lehűljek. igen, és nekem ez most nem jelent semmit. Meg volt a gyors fürdés, kicsit sem élveztem, rossz volt. Én igen. Bele kellett ugrani, hideg volt, nedves, nem jó. Úgyhogy megyünk, pakolunk, azt irány a tenger.
értünk a tengerpartra. Életünkben először kivettünk egy napernyőt, mert járt a parkolóhelyhez. Bepunyogtunk a tömegbe. Irány haza. Albániát kivégeztük. Albániát végig, hát még az S20-on végig. Ja, az igaz, hogy még hegyecskés, meg még ott utána jön a Szerbiából, és van még hegy. Ja. Úton hazafele vagyunk, és teljesen véletlenül belebotlottunk egy ilyen aprócska hegyes-völgyes részbe. Igen, már így elkeseredtünk, hogy most már menni kell haza, nem semmi jó, és ez itt egy durva. Kérdezte Gábor, hogy lesz nekem egy kanyargós utak meg hegyek, mondta, nem tudom, lehet, hogy mellette megyünk csak el. Úgyhogy hát ilyen az S20-as, ez is egy elég rossz környék itt. Igen, érdemes ide is így. Szomorúsággal tölt minket, hogy sajnos át kell ezen motoroznunk. Montenegrói határon kerget minket egy kisebb vihar. Eltűntek. Hát csöpög. Határőr szorgosan ellenőrzik a papírokat. Percingen van, hogy egyáltalán is ellenállt. Oh, sexy lady! Hogy érzed? Mennyire házunk el? Én szerintem Viszont ha beérünk a faluba, akkor vállalhat festőmunkát egyből. Hát nem egészen így terveztük. Nem így terveztük. Szakad az első híd, mint a dézsából önteni. Azt hittük, hogy elmenekültünk az albán hegyekben az eső elől, de belefutottunk a montenegrói hegyekben az esőben. Úgyhogy most megálltunk. Ismét már harmadik alkalommal. Olyan volt, hogy nem lehetett látni a dombot. Úgyhogy most várjuk a végét. Fölvettünk minden esővédelmet, amit találtunk, mert azt mondja Gábor neki, hogy van egy kis tartalék, bár nem úgy néz ki, mert szerintem talpig műanyagban van az ember. És megnéztük, hogy merre megy a vihar rényradaron, és pont arra, amerre mi. És ráadásul még sokáig, úgyhogy fölszívtuk magunkat. Érkeztünk a szerb határhoz. Tehát a montenegrói oldalon elég faszán átjutottunk tikpak, de itt most áll a sor. Közben hangulatosan csepergél az eső, mindenki ideges, meg dudál. Egyelőre nagyon jó. Nagyon jó. Nagyjából gyertek ki! félreálltunk, mert szakad az eső, mint a vadállat. Gábor éppen elmesélte nekem a kötőszék bobországot. Előadta, nem? Ja, elő is adta. Egy tökéletes hangjátékot hallgattam, közben esik az eső.
bámulatos élmény volt. Úgy volt, Süt a nap. Kökölyszi! Bobojsza! Ez nem megy. Hol vagytok, ki Negyed azt a órát. törpék? Megérkeztünk oda, ahova nem akartunk. Kibéreltünk egy panziószobát, nagyon király. Sok hely nincsen. Gábor talált egy új barátnőt. Oh baby! Nyakig beöltözve neki leselkedtünk itt az esőnek. Annyi segített, hogy amíg fölpakoltunk a motorra, addig nem esett, aztán elkezdett szakadni. És mikor már azt hittük, hogy na jó, most akkor úton vagyunk, akkor kiderült, hogy a Gábornak lesz egy hátsó defektje, úgyhogy sikerült beállnunk egy ilyen esőterasz alá, és most akkor egy kis defektjavítás az esőben jelenet következik. Szerencsére van nálunk defektjavító készlet, úgyhogy próbáljuk helyszínen orvosolni. Nem szerencse. Ja, nem Szerencse az lesz, hogyha majd a működik. Igazából sok éve hurcoljuk magunkat. Valamennyire emlékszünk rá, hogy elvileg valami gumibasz be kell nyomni ragasztóval, és akkor ott megragad. Ez elszakadt. Az első kísérlet aztán sikerült. Második próbálkozás. Sikertelen. Az belement. Ez belement. Aha. Itt félek. Apu. Oda néz. Bámulatos, mire képes a mai tudomány. Legközelebb azt mesélem el, hogyan lehet birkavesével földrengés megelőzni. Mint egy autószerviz az útszélén, próbáljuk megkérni őket, hogy fújják fel a kereket. Úgy néz ki, sikerült a történet, fölfújtuk, nem ereszt. Nem ereszt? Eddig. Kedves Péter, hogy érezted magad az elmúlt egy óráskában? Utána úgy sikeresen megragasztottuk. Nem volt egy tisztább, szárazabb, biztonságosabb érzés. Úgyhogy szakadó esővel. Ennyi volt? Másfél órát. Hát ideig bírták a cuccok, de látom, már így lötyögött a víz, csisztálja. Ami egyébként nagyjából megszállottam. A kesztyű az kiadta magából még, ami benne volt. Zombi kezem lett. Hátulról kijött egy néni, nem nagyon tudott semmilyen nyelven, de azt mondta, hogy reskavica, úgyhogy abból kértünk kettőt, azt megértettük. Egész jót kaptunk. Aztán kijött egy másik néni egy hostelből, és hozott hozzá kólát, meg kávét. Igazából most így nem fázunk annyira, ez így viselhető lenne akár. Most mondom, hogy elkezdtem. Nem, ez csak kilátott a hideg, Érzékcsalódás. annyira finomok olyan. Jókodtam, nem fázik, csak érzek el hideget. Hogy érzed magad most? Álmosan. Mit szólsz ez a kellemes időhöz? Jó, ezt szeretem így. Eső hangján, ott vannak a teraszon, és ez tök jó. Így, hogy tudom, hogy körülbelül 1,5 órája még mindig 6 óra van vissza az útba. Így azt gondolom, hogy most már nem. De Gábor megígérte, hogy 4 óra alatt az most eláll, jó lesz, és utána hasonló. Igen. Nem menném ilyen ronda és földet, most kaptál egy kuszit. Miért? És így miért nem? Megérkeztünk Pécs városába. Király volt. Hosszú nap volt, de rohadt nagy napunk volt. Van, ez szokás, mint tavaly. Ja, úgyhogy Kemény. az a nagy esők után igazából csak vizes utakat láttunk meg, ködöt felszállni. De voltak emlékezetes pillanatok, az a házas történet, ez jó volt. Ja, meg hát az ő egyébként jó volt, lehet, hogy azért kerültünk el a nagy esőket, mert ott annyit vártunk. És hát utána egy ilyen rövid, azt hiszem a kameras tudnám neked befókuszálni. Igen, szóval egy ilyen rövid kis esős szakasz után azóta csak napsütés volt, meg ilyen Ja, tök jó volt. üdes utak. Meg is száradtunk. Kis bogár eső volt, már nem nagyon láttam ki itt a végére.
Úgyhogy azért most megálltunk még lemosni itt a sisakot, meg elköszönni, és akkor mindenki megy hazafelé. Legközelebb ugyanígy ugyanekkor. Ja, ja. Na bye. Ciao.